Reményik Sándor, kegyelem. Először sírsz, azután átkozódsz, azután imádkozol. Aztán megfeszített körömszakadtig maradék erőd, és akarsz egetostromló akarattal, de a lehetetlenség konok falán zúzod véresre koponyád. Azután elalélsz. S ha újra eszmélsz, mindent újra kezdesz, s utoljára is tompa kábulattal, szótalanul, gondolattalanul mondod magadnak, mindegy, mind hiába. A bűn, a betegség, a nyomorúság, a mindennapi szörnyű szükség tömlöcéből nincsen, nincsen meg. Magától megnyílik az ég, mely nem tárult fel átokra, imára, erő, akarat, kétségbeesés, bűnbánat hiába ostromolták. Akkor megnyílik magától az ég, s egy pici csillag sétál szembe véled, s olyan közel jön, szépen mosolyogva, hogy azt hiszed, a tenyeredben hull. Akkor magától minden elcsitul, akkor magától szűnik a vihar, akkor magától éled a remény, s álomfáidnak minden aranyágán csak úgy magától friss gyümölcs terem. S ez a magától, ez a kegyelem.